Nehéz volt az életem, de ezt senki nem tudja. Bántás és megbánás, erről szólt a múltam. Csúnya és kövér, vagy mondta itt mindenki, miközben a lelkembe tapostak és a szemembe röhögtek. Sose éreztem magam nőnek, még ha volt is mellettem valaki. Párkapcsolat minek az? Az elején azt mutatják, hogy foglalkoznak velem. Minden jó és minden szép, aztán meg minden elromlik. De miért megmutatták az igazi énjüket? Igazából nem is foglalkoztak velem. Csak a kihasználásra ment ki a menet. Mindig mondtam magamban, hogy majd talán jobb is lesz. A tanulás sem ment, de nem is érdekelt. Senki nem tudta, hogy mi játszódik itt bent. Mindig jött egy újabb szerelem, de mégis nehéz volt bíznom benne. Minden év egy újabb ajándék. Beléptél az életembe, féltem a bántástól, hogy újra kihasználnak. Sok idő kellett ahhoz, hogy észrevegyem a dolgokat. Ne haragudjam, ha többször is megbántottalak téged. Nem direkt volt, hidd el, szeretnék mindent helyrehozni. Mondd, hogy mit tegyek. Én csak azt szeretném, ha boldog lennél mellettem. Én csak arra kérlek, hogy légy velem mindig. Tudom, hogy nem vagyok könnyű eset, de mindent megteszek, hogy ez a kapcsolat működjön. Szeretlek, ezt ne felejtsd el, melletted minden szép és jó. Önmagam lehetek, még ha veszekszünk is, az sem számít, mert meg tudjuk beszélni. És ez itt a lényeg, szeretnék többet felett lenni, hogy megmutassam az igazi énem. Igen, félek, hogy elveszítelek, megcsalás, megbántást, ez a félelme nem tennék veled, mert bűntudat lenne a vége. Ezt te is tudod, hogy nem ilyen vagyok. Kérlek,